Nemes Laki Tivadar, a Vasas szakszervezet főtitkára mondott ünnepi beszédet a pesterzsébeti dolgozók nagygyűlésén. Hogy 6 esztendővel ezelőtt, 1960. december 20-án alakult meg a Dél-vietnámi Nemzeti Felszabadítási Front, a dél-vietnámi nép szabadságharcának szervezője és irányítója. Le Huy Van, a Felszabadítási Front képviselője szavai után a Vasas Központi Művészegyüttese a Felszabadítási Front indulóját adta elő. A délbe